Sziasztok! Sziasztok! Ismét középkori mock építős videó. A4-es modul, ezzel az A-sor befejezésre kerül, megkapjuk a teljes méter hosszú kis diorámánkat. Ezúttal nem készültem elő, mert még más videót is vettünk fel, úgyhogy itt látjátok a darabokat. Töménytelen mennyiségű darab a búzamezőhöz, úgyhogy azt néztük, hogy az legalább 400-500 darab lesz ebből a készletből, ami egyébként 1784 darabos, tehát az A modulból ez a legnagyobb darabszámú készlet. Zsolti meg is döbbent rajta, nem úgy tűnt neki. Igen, mert kép alapján én ezt mondtam volna a legkisebbnek az A szériából, és kiderült, hogy ez a legnagyobb. De ez valószínűleg ezért Ez is valószínűleg van. a búzamezőnek köszönhető, igen. Igen. Úgyhogy hát meglátjuk, hogy milyen lesz. Mi az Nagyon eddig... kíváncsi leszek, hogy a susnyás hogy lesz kialakítva. Hogy Az lesz. elmaradhatatlan susnyásunk. Azt már láttam a borítóképen, hogy természetesen a kacsák újra feltűnnek, tehát egyszerűen ez egy ilyen kacsaimádó kastély. Rengeteg lesz most is benne. Igen, lesz. Ez két fa, viszont azok máshogy néznek ki azért, tehát nem ugyanazt az építés. Itt kép alapján azt mondtam volna, hogy azok egyszerűbbek, mint az eddigiek. Talán nem. Én nekem is. Első ránézésre, de nem akarjuk elkiabálni ezt a dolgot. És ez a modul, ez így ránézésre, majd úgy is állok be róla a képet, előre renderelted. Ez a modul már inkább egy ilyen megművelt földterület rész lesz, ahogy láttuk, mint hogyha egy veteményes részlet. Igen, ez már nem egy ilyen elhagyottabb gazokkal benőtt valami kis terület, hanem itt már valami élet zajlik, valami készül, valami megy. Úgyhogy mi szerintem bár nem is képeken továbbra sem láttam semmilyen haszonállatot, tehát ez nekem egy akkora fájó. A B-sorban láttam, csak hogy lelőjem a poént. Tényleg. A B-sorban volt egy szarvasmarha az egyiken, úgyhogy lesz, majd úgy néz ki később, de egyelőre még maradunk az általános állatseregletnél, a madaraknál, gumikacsáknál. Lehet, hogy ez egy ilyen bevezető valami, hogy szakjad a környezetet, aztán majd később ki tudja, lehet, hogy lesz majd. Úgyhogy tök jó, hogy eljutottunk eddig, A-modulsor lesz kész, úgyhogy mi szerintem bele is vetjük magunkat. Instrukció szokás szerint QR kódosan így érkezik már most egy ilyen kartonát lapon. Régebben egyébként nem így érkezett még, tehát először a Let's Do It Yourself-nél is csak egy ilyen kis lapon volt kivágva, tehát már most azért ők is egy picit már minőségen változtattak. Igen, most már próbálnak egy ilyen Prickling Designer programszerű valamibe belefutni, annyi, hogy itt akkora a QR kód, hogy gyakorlatilag két faluval arrébb is be tudod szkennelni. Azt biztos. Felemelet a kapuból is beolvasod. Igen, nem egy diszkrét nyomtatás, de maga az, hogy egy kartonlapon van, egy nyomtatott kartonlapon, tehát nem az csak, hogy egy ilyen A4-es papír ide van vágva, és akkor be van dobva. Tehát teljesen megfelelő. Úgyhogy meglátjuk, mi lesz az elemminőség. Az A3-as modulnál voltunk eddig legjobban megelégedve vele. Igen. Összességében remélem, hogy ez így tovább ment, meg az útmutatónak is modulonként szinte mindig javult egy picit. Igen. Úgyhogy egyébként képzeld, írt még ennyit, csak egy ilyen széljegyzet, írt Perceval Instán, hogy minden YouTube videót megnézett, és mindegyikhez írt, külön köszönte a feliratot, de a YouTube valamiért nem szereti a kommentjeit. És tényleg nem jelenik meg, és visszatartva sincs, tehát nem látom tudod, hogy én nekem kell elfogadni, hogy Instán megírta, hogy mennyire örül, meg hogy tök jó, meg köszöni a visszajelzéseket is, hogy kíváncsi a többi videóra is. Csak hogy ez itt tök jó, hogy ő is. Úgy megkérdezném tőle, hogy neki vajon megvan-e a teljes. Megkérdezzük majd tőle, megkérdezem majd tőle, hát ez csak ennyi. Úgyhogy mi szóval belevetjük magunkat az építésbe, és akkor utána, hogy szoktuk, modulkörön, és összerakjuk a négyet egymás mellett, és úgy csináljuk, hogy beleférjen a kamerába. És nem fogjuk tudni. Na, jövünk mindjárt. Elkészült az A4-es modul, itt látjátok előttünk. Ez már, ahogy előzetesen is gondoltunk tereptárgyakba, azért már egy más szekciót mutat. Így van. Töménytelen mennyiségű vetemény, és takarmánynövény, meg ilyesmi, mert rendkívül élvezetes volt összeépíteni őket. 161 darab. Igen. Búza. Plusz az a 3, ami valószínűleg a tartalék lett volna, de mi majdnem 80 darab. Hát most répa, vagy valami egyéb zöldség lenne. Egy nyúl van közte, azért gyanakszunk répára. Úgyhogy hát majdnem 250 darab összesen. És akkor ezeket is 3 elemből kellett összepattintani, tehát majdnem 500 elemet meg is evett. Tehát hiába ez a legnagyobb darabszámú, mégis ilyen téren legrövidebb útmutató, igen, és van egy legyünk. Igen, mert hogyha így ránézel, akkor így nem tűnik soknak.
amit látsz, és valószínű, hogy emiatt, hogy most csak ezt innen lepattintom, hogy jobban lássátok. Az is 3 elem. Ez is 3 elem, tehát azért az nem mindegy. Igen. Az is 3, ez is 3. Van egy kis madárijesztőnk közte. Maga a szerkezet, és még az alján van egy kis szintezettség, egy kis rétegzettség, de már azért nem olyan. Igen, ezen nem olyan durva, mint az előző modulokban, tehát nem megyünk egy olyan nagyon dombos valamire. És ha bár vártuk a susnyást is, ebben a készletben azért már... Rendkívül visszafogott volt, igen. Jóval kisebb a partszakasz is, tehát azért meg kell hagyni, azért így megfordítom, tehát már összvisz ennyi a vízrész, és emellett van egy picike éppen csak hangyányi susnyás, meg itt a 2 fának a tövébe egy kis bokrozottság. Úgyhogy, de már például ezt a susnyás részt is nagyobb rutinnal raktuk össze, mert már a felpattintás előtt belenyomkodtuk a lyukokba a dolgokat, és így nem volt vele egyáltalán probléma. Határozottan könnyebb úgy, hogy ezeket a levélelemeket, ami az alapja, már eleve úgy pakolgatod, hogy ezeket belenyomod, kivéve ugye azt, ahol rögzül majd a pléthez. Mert hogyha túlnyomod, akkor nem tudod rárakni az Istennek se. Úgyhogy ezt először ráraktam, és akkor utána nyomtam így bele. Igen, ez sokkal jobb ügy ez a sorrend. Igen. Van itt egy hídunk a kerítéssel, ennek a hídnak a folytatása az A3-as modulon lesz, itt zavarta is Zsolt itt eléggé, mert eredetileg ez a híd úgy van megcsinálva, hogy nincs rögzítve ennek az oldalának az alja. Igen, ezen az egy ponton van. Erre a 2 pontra kellett rakni egy ilyen 1x1-es kör plételemet, és ezen az egy ponton fogja az egész hidat, az egész lötyög, fityeg jobbra-balra. Úgyhogy én ide beraktam, mert volt plusztalan, ide egy ugyanolyan 1x1-es körelemet, és ez így most sokkal stabilabban van. Mert ugye arra épít Perceval, és ugye arra épül az egész, hogy ez egy modul sor, és ugye a tervezésnél is úgy van, hogy az átnyúlik, és ez szépen ráfekszik a másik modulon lévőre, de hogyha így önmagában nézed, akkor az lifeg. Ugyanígy a kerítésnek a vége, mindkettőnek a levegőbe lóg. Igen, és nekem ez pont nem tetszik, mert itt van egy bütyök, tehát itt be lehetett volna fejezni a kerítést, hogy innentől idáig tart, és a másiknak csak így lógna a semmibe az ilyenje. Nem pedig az, hogy ez, amit rá kell rakjak egy bütyökre, igen, és a másik modulra valószínűleg rá kell pattintani arra majd. Rá kell pattintani, és nekem ez a megoldás nem tetszik. Tehát ez is, hogyha ez a híd, ez így lesz, hogy csak így fölé csúszik, mert mondjuk van ott egy tájlelem, és akkor csak fölé csúszik az egésznek, akkor oké. De ha már rá kell pattintani, akkor már nem oké, mert akkor már hogy szeded szét, amikor szedni akarod. De igaz, hogy ez egybe. Majd összerakjuk mindjárt, és meglátjuk. Hát állatból itt azért kevesebb van, egy nyúl, 3 gumikacsa, kaptunk megint egy bónusz mókust, ami egyébként nincs az összerakásiban, van 3 madárkánk, egy lepkénk, meg kellett építeni egy kis ilyen kézikocsi-szerűséget, ami hátul lenyitható, egyszerű, ezt csak így rá kell helyezni, nem kell külön rápattintani, és kapunk 2 nyírfát valószínűleg, mert annak fehér a törzse. Külön öröm számunkra, hogy ez a 2 fa teljesen különbözik az előző 2-től, tehát még ott színeltérés volt benne, ez most egy másik faj konkrétan. Igen, ez egy másik típusú fa. Építésileg is. Igen, és itt azért meg is van a hátulütője, ugyanis ez úgy van, hogy van egy ilyen technikelem a végén, ami jó esetben a Legónál is, meg itt is már ugye az előző fánk esetében simán rápattanna a stadra, de ez itt most nagyon nem akart. Egy kicsit deformálódott a... Több fehér elemet is megpróbáltunk, tehát cserélgettem, és egyszerűen nem akart rápattanni, hanem nagyon laza volt, és egyszerűen nem ment rá a fa, úgyhogy kicsit meghekkeltük a dolgot. Igen. Hát először én arra gondoltam, hogy egy olyan tájt fogunk használni, ez egy módosított táj, aminek van egy ilyen kis pin kilóg belőle. Ezt például nemrég összeraktam a Tolnek készletet, a lábai ezen állnak a építménynek, és akkor ezt itt el lehet rejteni a susnyásban, rárakni, eleve nem értem, miért így van, nem így van megtervezve, nem is látszik, kőszínben is van, tehát szürkében is lehet kapni, és akkor már is el lehet mondani, hogy az a kőnek a része, és akkor rárakom a fát, stabilan fog. Ehhez mi ezt úgy csináltuk meg, hogy egy 1x1-es ilyen körelembe, lyukas körelembe beleszúrtunk egy ilyen rudat, és akkor maga a rúd van átszúrva azon a pinen, ami itt közte van, igen. És az úgy fogja. Ez a technika egyébként már visszaköszön, mert a tigris tangnál nekem pont így kellett megcsinálni a tangnak a végére azt a nagy
lángrejtőt, vagy én nem tudom, minek hívják, mert az Istennek nem akart ott maradni, Nem. és ezt De csak így így ott tudtam marad. megoldani. Tehát mivel ezeket a fehér elemeket fekete technik pinekkel kellett összecsatolni, ezért konkrétan, tehát ez így lejár, oké, de mivel az a root benne van eddig, azért ez megtartja ezt az egészet. Tehát így még könnyen el is távolítható, és mindkettőt végül És is mégis csináltuk meg. könnyen vissza lehet rakni a helyére, nem kell küzdködni, szenvedni. Pontosan. Azért itt Tehát lehet ezt így le is tudom húzni, látjátok, Igen. ott a root. És ennyi. Annyi, hogy ezeknek a fáknak még a hátránya, hogy mivel olyan elemből készül, ami forgatható, tehát forog benne, azért mindkettő fa. Annyi, hogy más nem, annyiban meg előny, hogy be tudod állítani. Tehát, hogy ne lögdösse egymás, stb. Viszont egy mozdulatra, mozdításra el is fordul. Igen, hogyha az eredeti terv szerint működne, hogy csak simán rányomjuk azt arra, és akkor megfogja, akkor nem tudnád forgatni, mert hogy szól. Nem, igen. Ebben az esetben ugyan forog, de hát én úgy gondolom, hogyha játszik is vele valaki, vagy kiállításra viszi, nem hiszem, hogy pont Nem, ez fog egyébként turkálni, ezzel így és sokkal van. stabilabban fog, mint az, hogy egy bütyökre az egész fa teljes súlya. Ez így szerintem feszül. teljesen jó. Szerintem ez sokkal jobb megoldás. Igen. Ami nekem a szememet egy icipicit zavarja, hogy sok nagy levélelemet arra a fekete kis motorbicikli, jetski kormány elemre kellett rápattintani, amit használnak, és hogy azok itt lelóg. Tehát túl sok látszódik belőlük Igen. nekem. Tehát, hogy azok egy picit zavaró. Igen, az nem lett volna rossz, hogyha mondjuk fehérből van. Igen, mert akkor a fatörzsének a színéhez, meg az ágakhoz megy. Egyébként ez a középső leghosszabb elem, ez egy flexibilis rúdelem volt, egy sokkal hosszabb, és azt bele kell rakni, és arra így fentről rá kellett húzgálni is. De ez egyébként nem rossz megoldás. Én azt mondom, hogy közben így csináltam, és hogy jó volt közben csinálni, mert nem volt meg a veszély, hogy lelögdösik egymást az elemek róla. És akkor a végén le kellett nyisszantani. Nem tudom, én még ilyen technikával eddig nem találkoztam. Alternatív gyártóknál már igen már volt. Már többször is. Hát nem tudom, nekem ez egy kicsit fura, hogy vissza kell vágni egy elemet, és nem úgy készül el, hogy összerakod és kész. De egyébként megoldás szempontjából meg jó. Én arra lennék kíváncsi, hogy az idő mennyire fogja megviselni ezt a flexibilis csövet. Hogy végén így... Hogy aztán így elhajol az egész, és meglátjuk, mert azért van, húzza. Igen. Annyi, hogy kicsit ki van egyensúlyozva, mert minden irányba kellett, de attól függetlenül igen, érik az anyag, elérik az anyag, meglátjuk. Úgyhogy így néz ki ez a modul, tehát összességében nekünk tetszik. A széle már most két oldalon kapja meg ezt a dísz részt, mert ugyebár sarokelem, úgyhogy az ugyanúgy épül fel. Most mondhatnánk, hogy nem sok elemről beszéltünk, de tehát mivel nagy részét, majdnem a felét elfoglalja a veteményes részt, a másik felét meg még itt ez a part rész, ez így egyensúlyban is van, és szerintem elég erre ennyi elem. Tehát... Igen, én aggódtam egy kicsit, amikor elkezdtük rakosgatni ezeket a virág, meg növény, meg stb. Elemeket, hogy itt aztán megint megborul, és akkor tűzdelni kell bele. De nem. Folyamatosan a susnyást, meg mindent, de egészen visszafogott. Ahhoz képest igaz, hogy pár elem nem oda került, ahova kellett volna rajta. De az megint a stúdió. Mert az megint a stúdió hibája, igen, hogy enged elemeket egymásba csúszni, annak ellenére, hogy nem lenne szabad, vagy jeleznie kéne, de nem mindig jelzi. Főleg itt a növényeknél itt nagyon szeret bele lógni egyik a másikba, és nem jelez a stúdió. Én is futottam már bele ebbe a problémába, nem is egyszer. De itt nincs vele probléma, mert nincs túl zsúfolva annyira, de igen, mint de van hova lenni. rakni. Igen. Van hova rakni, úgyhogy... Tehát egy kicsit ilyen szabadságot kaptunk, hogy még esetleg egy-egy staddal odébb mozgassuk. Úgyhogy ez is tök jól néz ki önmagában is, és akkor ez lezárja az egész modulsort. Úgyhogy... Nekem külön tetszik a madáréjesztő. De tényleg amúgy tök is ötletes, egy kis, egy üres blank minifigura fej, tehát nincs rajta minta, fej. És egy sárga fej, és akkor arra van. Ez is egy egyszerű, de nagyszerű megoldás, igen. Úgyhogy idehozzuk a másik 3 modult, egymás mellé pakoljuk, és akkor mindjárt látjátok egymás mellett, meg mi is egymás mellett a 4-et. Hát, egymás mellett a 4 modul. Egészen megdöbbentően meg egyébként brutális, és így néztük, hogy azt a mindenit, és tényleg, hogy így összeállt az egész. Itt a híd korlát részénél volt egy kicsike macera, mert itt ütközött ezekkel. De ezt lehet, hogy nem is oda kellett volna rakni, csak már mi raktuk oda, erre már nem emlékszem, mert voltak olyan részek, de meg lehet oldani. Valamint ez a feled egy picit így lifeg a levegőbe, mert érdekes módon pont nem oda esik, ahol a stud van. De nem baj, a híd összecsatlakozik a másik oldalral. Igen. Mondjad, hogy neked mi tetszett külön? A víz.
Nekem ezt tetszik, igen, ahogy itt jön a víz, itt erre, itt leválik, és itt azért van benne egy ilyen kis esés, egy ilyen színkülönbség, és annyira jól néz ki, hogy itt van egy nagyobb ilyen rész, egy ilyen kis patakocska, vagy én nem is tudom, hogy mondjam. Nagyon jól néz ki. Igen, és ezt már előbb is, előző modulnál kitértünk, hogy itt szintezve van, igen. És tök jó néz ki, hogy így fentről. Hogy becsatlakozik a magasított szinthez. Hát, nem is nagyon tudunk mit mondani róla, mert ez így brutális tényleg. És tudom, hogy minden videóban elmondjuk, de lehet, hogy valaki ezt nézi először, vagy úgy csatlakozik be. Ez 4 modul, igen. És az alja az 7x4 modulból áll, tehát 28-ból. Tehát emellé még 6 darab ilyen sor 6 darab ilyen sor fog jönni, igen. Tehát megdöbbentő, tehát hogyha ez is megdöbbentő, hát ez is majdnem méter széles egyébként, mert ezek valami 25 centi körül vannak, tehát körülbelül méter széles így. És ez egy egységet képvisel, így is. Nagyon szeretjük a színeket, arra nem tértünk ki külön, de ebben a modulban is az elemminőség az hozta azt, igen, mint a harmadiknál volt. Tehát jobb, sokkal jobb volt, mint az elsőnél nagyon sokkal jobban, ugye a másodikban is volt már kis javulás, de ide úgy igazán célt ért. Tehát, hogyha ilyen minőségű elemet kapunk a továbbiakban is, akkor nem lehet egy szavunk se. Az útmutatóban volt teljesen felülnézet, tehát még mindig nem tökéletes. Nagyon nem. Nagyon nem tökéletes, viszont... Most különösen voltak nekem fájó pontok, például az, amikor az alapokat a növényeknek le kellett rakni, nem a búzának, hanem a többinek, hogy csak egy ilyen döntött... És az mindig úgy néz már ki. egy kicsit fentebbű látószögben látjuk, mint korábban, tehát ez már egy előrelépés, de még mindig pont abban a szögben áll, hogy az egyik elem takarja a másikat, igen, vagy amit korábban leraktunk egy ilyen plét, azt takarja azt az elemet, ahova rakjuk el, és nem úgy jön ki. Olyan, mintha 3 kockával arrébb, vagy bütyökkel arrébb lenne a dolog, pedig nem, hanem ott van mellette, mert hogyha a következő képen nézzük a felülnézeti képet, akkor látod, hogy teljesen rossz erre raktad. Igen. Viszont a búzáknál teljes felülnézetre kaptunk, ami nem igen, baj. Hát tehát, hogy az nem, hogy nem baj, annál nem is kötelező lett volna, mert egyszerűen nem tudod, hogy megoldani. Igen. Annyi, hogy ő a Percival az elemeket úgy gondolta, hogy a 3-at egybeépíted, mi először a barnát raktuk le, de ezt talán mondtuk az előbb, de... Nem, ezt nem mondtuk, de, vagy mondtuk, de azért is, mert hogy bele kell nyomni. Igen. És hogyha véletlenül itt is túlnyomjuk valamelyiket, akkor már nem tudod rápattintani a tasztadra, vagy húzgálni kell vissza. És gondoljunk bele, hogyha itt a közepén van olyan, amit nem tudsz benyomni, hát az kész a gyötrelem. Tehát kicsit fordítottunk. Igen. Tehát először a barna foglalt elemeket raktuk le, és akkor utána mentek bele a búza szálak. Úgyhogy gyönyörű ez az egész. El sem hiszem, kész van egy sor. És már ez is mekkora élmény volt? Igen. Az határozottan gyönyörű, elképesztően szép. És hozzáteszem, mert ezt Percival is mondta, hogy ez még egy nagyon korai kezdetleges mokja. Tehát, hogy azóta már jóval több mokot készített. Tényleg a harmadik után én úgy éreztem, hogy egy kicsit talán túlmentünk a fikázásban, de azt azért el kell mondjuk az instrukció kapcsán is, hogy attól olyan fapados szerintem, hogy ez volt az első mokja, én ezt így tudom. Igen, az első, igen, úgy tudom, hogy az első, meg az első ilyen hatalmas, igen, tehát hogy az én első mokomnál is az instrukció az meglehetősen béna volt, hogyha mondjuk a mai szemmemmel nézem, vagy a mai tudásommal esetleg, és még most is találnék benne hibát a mostaniakban, de azért itt is van, látszik, hogy próbál fejlődni, igen, próbál valamit alakítani rajta. A tervezőnek magának talán egy fokkal egyértelműbb, hogy mit hova tesz, hiszen ő tudja forgatni 3 dimenzióban a modellt fel alá mindenhogy, tehát nyilván másabb, illetve ezeket is lerakni egy fél perces mozdulat, tehát nem annyira frusztráló esetleg. 161 darab ugyanolyan elemet lerakni. Igen. Viszont a végeredmény önmagáért beszél, hogy elképesztően jól néz ki, hogy egy nagyon minimális kis domborzat van benne, ilyen dőlés, meg stb. Igen. És hogy nem ugyanúgy állnak egymás mellett a búzaszálak, hanem van. Igen, nem holóval van vágva a teteje, hanem ez is olyan természetesnek hat. Igen. Mondjuk itt ugye úgy van a répánál, de itt van benne. Igen, ott van benne. Egy kis hullám, tehát a domb van alatta. Úgyhogy csak ezt el akartuk mondani, tehát mi nem fikázni akarjuk persze át se.
még hogyha úgy is jön, pedig amúgy nem, csak hogy ez egy kezdet, ez volt az egyik első, ezt ő is elmondja, hogy már ő is sokat fejlődött, és hogy tök jó tőle is egyébként, hogy veszi a kritikát, igen, meg a véleményt, és reagál is. Tehát, hogy látszik, hogy foglalkozik vele, mert így a elkövetkezendő projektjénél valamit csinál, és ugye ezeket szépen tudja hasznosítani. Úgyhogy írjátok már meg, légy hogy nektek hogy tetszik, bár nem hiszem, hogy itt lennétek, hogyha nem tetszene, mert meg nem is tudom, hogy ez lehet. Biztos van olyan, de hogy ez lehet olyan, akinek úgy nem vonza magára a tekintetét, vagy úgy, tehát hogy ez azért már szerintem az a kategória. Én szerintem ez az a kategória, amikor már... Tehát ha valaki technikaautós, vagy moduláris, csak épületes, vagy citis is, annak is gondolom, hogy ha ránéz erre, akkor azt mondja, hogy ez igen, ez azért ezt kinéz van. Ez tipikusan az asset, majd ha egyszer valaha eljutunk egyáltalán az alapig. Alapig, persze. A teljes alapig, amit, hogyha meglátsz egy kiállításon, nem tudod levenni róla a szemet. Igen, és nézed a részleteket. Olyan részletekkel teli. Igen, az állatok, az emberek, azok nagyon hiányoznak róla, megértük. Továbbra is nagyon, sőt, minél több modult építünk, annál jobban hiányoznak róla. De ez így önmagában is egy olyan hihetetlen nagy léptékű bok, hogy elképesztő. Igen, és akkor most akár is számolom, már most, ugye 1300, 1400, 2007, 1603, tehát durván olyan 6000 elem van előttünk összerakva. Olyan 6000 elem. Azért az se egy kis mennyiség már. Jó, nem 112 000, mint a vége, igen. De hogy 6000 már itt van előttünk. Ennek fényében a 112 000 az még döbbenetesebb, hogy így kimondjuk. Úgyhogy mi továbbra is tökre elégedettek vagyunk. Még egy icike-picike kritikám, hogy ha már egyébként középen nagyon szépen összepasszolnak a modulok, viszont hátul ebbe a díszsorba egy millis, 2 millis rés van köztük, és van az a rész, ahol például átnyúlik egymásra az összefogó rész. Ha ott összefogom, akkor viszont előnyílik szét. Igen. Egy picit. Én azt találtam ki erre, hogy ide oldalra, hátul, ahol összecsatlakoznak az elemek, ugye nem csak alul kéne megfogja egy pin, hanem felül is akár egy ugyanolyan pin. Mert vannak ezek az egyszer egyes technikelemek, amelyik lyukas kis kockák, és abba pont beleférne ez a pici pin, és akkor az a kettő is már ott is fogná. És ezt itt is elől, itt hátul is, alul felül, tehát 4 helyen 4 ilyen kis pici pin fogná, és akkor már nem is biztos, hogy feltétlen kellene a teljes. Igen, valószínű. Ahhoz, hogy összefogd az egész. Igen, hát lehetne még finomítani rajta. Igen. Csak ezt még el akartam így külön mondani. Úgyhogy kommenteljetek, légy szíves, iratkozzatok fel a csatornára, ha tetszik, lájkoljátok a videót, közösségi elérhetőségeink, hogy hozzászokhattatok videó leírásában, valamint a készlethez is egyébként megtaláljátok a linkeket. Úgyhogy mi hamarosan már tervezzük, hogy mikor elkezdjük építeni a B1-es és a B2-es modul van itt nálam, tehát ide szépen elég. Kerül az a 2. Amiatt nagyon izgatott vagyok, hogy az hogy fog hozzá. Igen, hogy az is. Mert mindig, amikor összerakjuk, az egy külön élmény, igen. Mikor látod, hogy összekapcsolódnak, és eddig is oké, hogy itt volt az a víz, de összeraktad, és látod, hogy így szépen lefolyik, ez így még zseniálisabban néz ki. Úgyhogy elkezdjük hamarosan a következő modulsort. Úgyhogy örülök, hogy te se bántad meg továbbra se, hogy ezt így együtt építsük. Tehát, hogy... Volna ember, aki ezt megbánta. Úgyhogy a továbbiakban is így tervezzük folytatni, úgyhogy maradjatok velünk majd még a közel és a távolabb jövőben is, mert hát ez még kitart egy ideig. Úgyhogy most elköszönünk, hamarosan jön a csatornán a következő bemutató, azt még nem tudom, hogy mi, mert még most előre nem is tudom a sorrendet, hogy majd hogy kerülnek fel a videó, de van azért több projekt, úgyhogy az majd jön. Pihenjetek, élvezzétek a nyarat, és majd érkezünk, vagy együtt, vagy külön, vagy valahogy. További szép napot nektek, köszi a figyelmet, sziasztok!